Bese Botond vagyok, dudás, dudakészítő. Magyar dudával foglalkozom. A magyar duda egy különleges típusa a dudák családjának. Itt a Kárpát-medencében van ennek hagyománya. A duda egy nagyon régi, ókorig visszavezethető hangszertípus, fúvós hangszer, nyelvsípos hangszer. A föld minden táján szinte megtalálható, mindenhol úgy változott, fejlődött az idők során, hogy az adott nép népzenéjét jól lehessen rajta játszani. A Kárpát-medencében megmaradt dudatípusnak egyik fő jellegzetessége, ez az úgynevezett kettős sípszár, amin található egy dallamjátszó síp és egy ritmus síp. Ezen a kettőn egyszerre lehet játszani a muzsikát. Mellette van egy basszus síp, ami egy állandó mély kíséretet ad a zenében, egy orgonapontot. Ezt az úgynevezett kettős sípszárat, ezt a Kárpát-medencében nem csak a magyarság, hanem az itt élő többi nemzetiség is használja. Horvát dudának is jellegzetessége. Szlovák dudának is, Romániában is van egy térség, ahol hasonló kontrasípos dudát használnak. És ez a zenei gondolkodásmód, ez a hangszeres szerkesztés, ez a Kárpátokon túl eltűnik. Ez idevaló, azt mondhatjuk, hogy ez egy kárpát-medencei dudatípus. János bátyám, akkor válasszuk ki a jószágot. Milyen nagy legyen, milyen színű, van-e behatároltsága, vagy ivara, hogy vak legyen, járke legyen, anya legyen, milyen legyen. Hogyha tavaszi ellésből van, ami most már egy fél éves, akkor az jó. Itt van két fehér, egyik ártán, másik vak, akkor megnézzük, hogy melyiket lássa jónak, és akkor azt megnyúzzuk. Úgy van megnyúzva az állat, hogy nincsen fölhasítva a hasánál a bőr, nincsen kiterítve, mint egy szőnyeg, hanem egybe zsákszerűen kell lehúzni róla a bőrt, és akkor így megtartja a levegőt, lehet dudának használni. Kecskedudának is nevezik, kecskefejet faragnak, neki szarvai vannak, szeme, a kecske szájába illeszkedik ez az sípszár, amiben nádnyelvű sípocskák rezegnek. A basszus síp több részből áll, egy hosszú csövet alkot, melynek a hosszát tudom változtatni, szét tudom húzni, vagy össze tudom tolni, ezáltal lehet hangolni a bordósíp vagy a basszussíp hangját. Gyümölcsfákból készül általában, hagyományosan. Hazai, jól rezgő, kemény fa anyagok ezek a gyümölcsfák. Szilva, sárga barack, körte, mandula, ilyen fákat lehet találni a régi múzeumi tárgyak anyagait vizsgálva. Található rajta egy marha szarv, ami egy hangerősítő tölcsérként is működik, meg dísze is a hangszernek.
pásztorság hagyta ránk ezt a hangszert. Valamikor a középkorban a főúri udvarok zenekarainak is része volt a duda. Megmaradt okiratokból tudjuk, hogy kedvelt muzsika volt a főúri udvarokban is. Aztán utána kikopott. Feltehetőleg a Rákóczi szabadságharc leverése után, mikor is rendeletben tiltották a tárogató használatát, mert a tárogató a szabadságnak egy fő szimbóluma volt. Feltehetőleg akkor maradt el a duda is, mint fúvós hangszer az udvari zenekaroknak a hangszereléséből. Mi, mai dudások, ezektől az idősebb pásztoroktól tanultuk meg a muzsikát. Volt szerencsénk még élőben is zenét tanulni az egyik legfontosabb tanítómesterünktől, Pál Pista bácsitól, akivel jó barátságot kötöttünk. Nagyon sokat muzsikáltunk is együtt, táborokat szerveztünk, ahova elhívtuk a fiatalokat, gyerek tanítványokat, hogy találkozzanak még az idős generációval. Ha jól emlékszem, 15 ilyen nyári tábort tanítottunk közösen Pál Pista bácsival. Különböző anyagokat látunk, például bőrtömlő. A bőrtömlőt úgy kell kikészíteni, hogy a tömlőre nyúzott állatbőrt megtisztítjuk, lehúsoljuk, kimossuk, hogy a rárakódott porkosz egy kicsit kijöjjön belőle, utána oltott mészbe rakjuk, egy híg méztejbe. Bekenjük a belső oldalát, kifordítjuk, utána a külső oldalát, a szőrt is jól átjártatjuk a mésszel, gumikesztyűben, és akkor elindul egy olyan folyamat, a mész elégeti a szőrhagymákat, ezután tudjuk leszörteleníteni a bőrt. Az oltott mész egyébként ki is fertőtleníti, és megváltoztatja a bőr jellegét. Miután megszáradt, felfújva szárítjuk a bőrt, hogy a formáját és a méretét megőrizze. Miután megszáradt, tulajdonképpen már használható, ha csak nem kell egy kicsit utógondozni a keménység vagy a lágyság miatt. Lehet még utána glicerinezni, vagy ha nagyon puha lett, ki is lehet kicsit mosni a bőrt. Többféle dudabőr kikészítési eljárás is volt, amit használtak a pásztorok. Ez a fehér színű egy tímsós bőr, a fő cserzőanyag a tímsó, melyet konyha sóval keverve egy túltelített sóoldatot készítünk, és abban ázik a bőr, teljesen megváltoztatja a bőrnek a jellegét. Ez nincs megkopasztva, belül van a szőrös része. Leggyakrabban, ha néprajzi fotókon dudásokat látunk, akkor ilyen szőrivel befelé fordított tímsós bőröket használnak. Ez megfigyelhető. Ez a hangszer egyébként az idős tanítómesterünk Pál Pista bácsinak a régi 100 éves dudájáról készített kópia hangszer. Pontosan igyekeztem lemásolni a dudát, majd elvittem Pista bácsihoz, és az ő segítségével közösen készítettünk bele kicsi, hagyományos módon elkészített bodzasípokat, amit ő korábban, fiatal korában gyakran használt. Ez is egy nagyon érdekes tanulság volt, más jellegű hangot ad, mint a nátsíp, de szép, szép hangja van. Ennek a tímsós bőrkikészítésnek hátránya, hogy a belefújt párával kevésbé birkózik meg, mint a glicerines bőr, az élettartama is rövidebb. Régebben a pásztorvilágban úgy gondolom, hogy nem volt probléma új dudabőrt készíteni, hogyha esetleg egy korábbi tönkrement, állat volt bőven, tömlőre nyúzták, maguknak elkészítették, nem volt ez egy nagy pénzbeli kiadás, vagy egy plusz munka, így szívesen használták ezt a módot, a bőrkikészítésnek ezt a módját. A következő dudabőr, szintén egy tímsós kikészítésű bőr, de kívül van a szőr.
Ilyenből nagyon keveset látunk a régi fotókon, nem nagyon volt ez szokásban. Viszont, amikor újból kézre került a duda, és egy fellendülése volt a táncház mozgalom első évtizedeiben, akkor az akkori dudások és dudakészítők előszeretettel használtak ilyen kifelé fordított szőrű dudatömlőt, ugyanis nagyon szép, gyönyörű állatokat lehet látni, hogyha az ember egy gazdaságban van, és azok a sokszínűségei a kecskeféléknek, azok ugye eltűnnek, ha megkopasztjuk a szőrt, de így viszont megmarad, és ékesíti a hangszert. Kiválóan megfelel ez a bőr annak az elvárásnak, amit egy dudabőrrel szemben támasztunk, hogy tartsa meg a levegőt, ne eressze, és hogy viszonylag szárazon tartsa a sípokat, amit belefúj az ember párát, azt felszívja és kipárologtatja. Ha a dudabőr megvan összességében egy 2-3 hét alatt, akkor örülünk, és közben persze már neki láthatunk a fából készült hangszertestek elkészítésének. A faanyagot kiválasztjuk, megszárítjuk alaposan, vagy természetes szárítással, vagy ma már lehetőség van egy szárító üzemben is, gyors szárítással, olyan anyagot kapjunk, ami már nem mozog, vagy csak minimálisan. A dudának egyik része csövekből áll, amit esztergályozással el lehet készíteni, külső, belső méreteket beállítani, másik része nem forgástest, azt kézi faragással kell elkészíteni, a kecskefejet, a sípszárat. Miután a formát kialakítottuk, rákerülnek ezek az úgynevezett ólöntéses díszítések, feladata pedig az, hogy abroncsszerűen körülfogja a csövet. Csövek illeszkednek egymáshoz, melyeknek tartania kell, nem szabad, hogy a fa szálirányba fölhasadjon, valami olyan anyaggal közrefogták, aminek nincs szálinánya és kemény. Lehetett ez egy részgyűrű is, vagy ónöntéses megerősítés. A hangszertestek összeillesztésénél régebben kenderkócot használtak, ma pamutcérnával oldjuk ezt meg. Ez állítható. Ahogy az időjárás változik, tél van, nyár van, magasabb a levegő páratartalma, vagy alacsonyabb, ezek a természetes anyagok mozognak, időnként észreveszünk, hogy nagyon összeszorul, máskor pedig, hogy lötyögősebbé válik. Ezt lehet állítani a hézagolást ezekkel a cérna bandázsolásokkal. Az ónöntéses díszítések úgy készülnek, hogy az adott mintának ki kell faragni a negatívját a fából. Körülbelül egy 3 mm mélyen. Kitakarítani, nem maradjon benne forgács, utána körülvenni papírral, pontosan illeszkedjen a papír a fához, körül tekerni egy ragasztószalaggal, hogy megmaradjon, így képezünk tulajdonképpen öntő formát. A mintát úgy kell kialakítani, hogy a beleöntött, megolvasztott forrasztóon az végig tudjon futni, ki tudja tölteni a faragásnak a tereit. Nem szabad, hogy megakadjon valahol ez az anyag. Milyen anyagot öntünk? Manapság lehet beszerezni forrasztóon, különböző keverési arányokban, ez ón és ólom ötvözet. Régebben Pál Pista bácsi elbeszélése szerint szintén hasonló anyagot használtak. Pista bácsidól úgy tudom, hogy a régi szódás szifonoknak a nyomóját olvasztották be, az nagy tisztaságú ón. Hogyha azt öntötték, az nagyon szépen végigfolyt, de rideg anyag lett. Pista bácsi mondta, ha azt odaütjük, valahova kipattogzik. Ha nem, egy ilyen szódás szifon tetejéhez ennyi olmot hozzákeverve megfelelő keverési arányt kaptak. Ez körülbelül az lehet, amit manapság használunk, az a keverési arány. Fölszerelhetünk szarutölcsért, ezt is le kell takarítani, kívül belül a szép anyag felületig eljutni. Szaru anyagba is tudunk ont önteni, hogyha szeretnénk, hasonló módon, mint a fába.
Fölszereljük, ez egy, én egy fémcsővel csapolom át a fa hangszertestet a szarutölcsérrel, hogy a nagyobb stabilitást elérjem. Itt már fontos az akusztikai méretezés, nem mindegy, hogy annak a csőnek milyen a belső átmérője. Ha nagy, akkor jóval nagyobb hangerőt ad ennek a hangerősítő tölcsérnek. Ha kicsi, akkor kevesebbet. Úgy kell beállítani a basszus síp hangját, hogy ne kerekedjen felül a sípszár hangerejének, hanem harmonikusan együtt szóljon vele. Miután elkészítettük a fából készült hangszertesteket, összeépíthetjük a dudát, bekötjük a dudabőrbe, és akkor leellenőrizhetjük, hogy sehol nem szelel-e a rendszer. Bedugom egy demizsonos parafadugóval a dudafej száját, egy boros dugóval a bordósípot, bordósíp helyét. A fúvókába készítek egy visszacsapó szelepet. Itt csak befelé tud menni a levegő, visszafelé nem. És akkor fel tudom fújni a dudabőrt, megnézem, hogy tartja-e a levegőt. Ha valahol szelel, akkor én bizony össze tudom nyomni, anélkül, hogy sípokon keresztül kiáramolna a levegő. Azt meg kell keresni a szerelésnek a helyét, és meg kell szüntetni. Miután elkészült a rendszer, már zárt, és ki vannak alakítva a megfelelő méretek, azután életre keltjük a dudát. Jön a nátsípoknak az elkészítése. Régebben hagyományosan oldalán behasított nátcsövecskét vagy bodzacsövecskét használtak a dudások, mind a sípszár sípjaihoz, mind pedig a basszus sípjaihoz. Ezt annyiban modernizáltuk így a táncház mozgalom évtizedei alatt, hogy az arányokat megtartva, a természetes formát pontosan lemásolva, de az anyagokat megváltoztatva, úgynevezett épített sípokat használunk. Egy fém cső van, az oldalán lecsapva, a végén bedugózva, és erre rádolgozok egy nád nyelvet. És precízen, pontosan ki tudom alakítani, hogy a három síp a megfelelő hang jelleggel és a megfelelő hangmagasságon együtt szóljon. Legtöbbször szóló hangszer volt a duda. Nagyon ritka az adat, hogy más hangszeressel együtt muzsikált volna. A basszus sípban ugyanolyan síp van, mint a sípszárban, csak nagyobb, és még az eredeti formát megtartva egy oldalán behasított nádcső. Ezt ha megfújom. Akkor adja ezt a szép felhangdús, állandó, mély kísérő hangot. A sípszárat kifaragjuk formára. Egy bevált méretezés alapján földjelölöm rá a lukakat. Befúrom. Még kisebb átmérővel, és ezután a használatban, miután sípokat készítettem bele és fújom, a használatban pontosítom a lukak helyét. A finom hangolásnak ez az ideje. Játszogatok rajta, egy picit lefelé, egy picit fölfelé farigcsálom, míg nem kapom azt az optimális hangsort, ami kell a dudához. Ha így összeállt a dudának a hangja, akkor pedig egy befúvás következik. Még mondjuk, mielőtt átadnám esetleg másnak a hangszert, még legalább egy hétig minden nap fújom, bejáratom, a rezgések szépen elhelyezkednek a hangszertestekben, kialakulnak még, szép felhangjai megjelennek. Ez minden hangszertípusnál így van. A Búzaszemiskolát most már 13 évvel ezelőtt azért hoztuk létre, hogy a keresztény-magyar hagyományon alapuló kultúrát átadjuk a gyerekeknek. Azt a teljességet, azt a hagyomány teljességet, ami a népmesében, népszokásban, néptáncban, népzenében jelenik meg, és nem csak ezekben, hanem a magyar történelemben, honismeretben, a paraszti kultúra ismeretében és a magyar gondolkodásmódban is.
Azt gondoltuk, hogy ezt úgy tudjuk átadni legjobban, hogyha elővesszük a keresztény magyar néphagyományt, és ezt a néphagyományt próbáljuk meg kézművességben, táncban, zenében átadni a gyerekeknek. Itt jön be a képbe Botond, aki megújította a duda oktatást, azt hiszem Magyarországon is biztosan, de a Búzaszemben is. Régebben csak a nagyobb gyerekek tudtak dudát tanulni, mert hogy a duda tanulásához már egy kicsit komolyabb fizikum kell. De Botond úgy rakja össze a dudát, hogy már a 6-7 éves gyerekek is elboldogulnak vele. Úgyhogy a Búzaszemben már az elsős gyerekek is elkezdenek a dudával ismerkedni, és mire 10-12 évesek lesznek arra, már egészen profi dudások lesznek belőlük. Rá kellett jönnöm arra, hogy a dudánál nem elég a duda oktatásban megtanítani a játéktechnikát, nem elég a fogásokat, a dallamot, hanem valami plusz is van még ezekben az idősebb mesterekben. Bizony a lelkükből szól ez a muzsika, a lényükből. A tanítványoknak is igyekszünk a személyiségét, a lelkét kinyitni erre a szép muzsikára, hogy magukénak érezzék, és úgy szólaljon meg igazándiból. És Botondban is az a jó egyébként, hogy nem a színpadra viszi a gyerekeket, hanem éli velük ezeket a nótákat. Amikor még Pál Pista bácsi élt, akkor Pál Pista bácsival együtt élték ezeket a nótákat, de most már a Botinak azt hiszem, hogy azzal kell szembesülnie, hogy lassanként ő lesz az öreg.